Na sziasztok srácok, lányok! Ebben a mai videóban kipróbáljuk Hunter új játékát, a Bumble Guys. Azért sietek az intróval, mert már indul is. Igen, jól írja ez a pali, csak a Hunter, vamos! Billenő korong! Milyen az a billegő korong? Dildix. Dika. Szerintem itt... Úgy tudtam... Nem! Súly! Srácok, ezt nehéz túlélni. Júj! A közepén kell, srácok, maradni, ez a stratégia. Egy ember kiesik, annak örülök még. Egy embernek még ki kell esnie, és jó, így meg vagyunk. Utás, közben esek ezek a kaják. Fús! És továbbítottunk, srácok. Vamos! Bocsánat, kopizom ezt a kedvenc kézjeledet. Való életben most mutattam. Brérotra lépés. Ja, meg kell jegyezni, hogy melyik Brérotton volt. És melyik Brérot hol volt. Sixable, Lagrande, Takorító. Sixable, Lagrande, Takorító. Jegyezzétek meg. Strawberry. Na itt is vagyunk, kérem szépen. Itt vagyunk. Előbb ugye meghaltunk, de még nincsen semmi baja. Na igen, srácok, megpróbálunk sokat játszani ebből Bumble Guys-ból, és megpróbálunk túlélni. Mert ha meg tudok nyerni egyet, akkor kisorsolok egy Brérotot a bézemből. És különféle magasságokra leteszem, és egy embert eldöntöm, hogy hova tegye. Hogy hova tegye nekem az izét. És mondjon 1 és 3 között egy bázist, és utána majd tippeljen számokat, és aki találja, okos lesz. Nézzük. Takorító, Lagrande, ketupat, Six-Seven, spagetti ketupat. Szerintem srácok, próbáljuk meg a ketupat. Szerintem itt volt, srácok, a strawberry. Ne! Na itt is vagyok, srácok. Láthatjátok, hogy nem tudtam megegyezni, hogy hol van a strawberry elefánt. De mindegy! Na kezdődjön a game. 1, 0, kezdődik! Vamos! Kérlek a dragon! Lökés hullám aréna. Már megint! Srácok, itt szerintem egy vágás fog történni. Na, még nem most. Átugrottuk. Na itt is vagyunk, srácok. Megint meghaltam. És amúgy ebből a Bumble Guys-ból még lesz még videó, nyugi, srácok. Mert csinálni fogok egy versenyt. Hogy aki megnyeri a Bumble Guys versenyt, 3 fordulós lesz, és nem addig megy, aki nem ér el 3 viktorit, addig, ha valaki megnyeri, adok neki a bézemből egy Brérotot. No, billegető! Micsoda? Eltalált engem.
Srácok, én szerintem ennyi lesz a mai videó. Ha tetszett, like, feliratkozás, és maradjon veletek a Vamos és Hunter. Sziasztok!